Sziasztok, én itt Headshot vagyok, és egy survival sorozatot szeretnék elkezdeni. Hát igen, most egyből el is kezdem. Egy csomó ideig nem volt videó, de hát nem tudom, nem volt miért. Mindegy. És ide nem én jöttem el, hanem ide generált lesz, szóval egyből ne higgyétek azt, hogy egyből hogy megkerestem egy falut, és akkor direkt ide. Na mindegy, kezdjük is el. Viszont pont este nem akartam kezdeni, szóval bocsánat, de hát este nem szeretek videót legalábbis kezdeni, szerintem ott nem jó. Igen, most nincsen skinem, mert valami baj van. Mindegy. De talán már következő videóra lesz skinem. Valahogy. Hova futott? De mindegy. Új, lag. Ne fuss már el. Na jó. Megölök legfacsákánnyal. Úgyis van most facsákányom egy csomó. Viszont ott láttam szenet. Ottan. Ott. És ott melazom. Nem jó viszont minket viszont. Jó. Szén úgy is kell. Na de hát csak egy blokkon előre. Na. Siporkodni kell. Már mondjuk még csak reggel van, Istenem. Jöjj. Na. És még ott az a falu is. Látom Kovács Mihályt. Istenem, akkor legalább legyen abban a Kovács Mihályban egy chest. Legalább szárnyunk lesz. 21 szén, az már azért jó. Hé, Csonti. Csont. Hát, kilátszom. Jó, beletört. Jó, majd visszarakjátok, csak arra kíváncsi vagyok. Erre. Jó. Ilyen szerencsés. Én most levédem. És leveszem. Levédem, ügyes vagyok. Elcsorom. Mindegy, ezt nem akartam. Valahol itt építek házat. Csak kéne a fa. Szia!
Jaj. Ó, ez mi? Hát ezt hogy csinálták? Vas. Hát most picit meglep. Hát ezt hogy csináltátok? Ez hogy van ottan? Csak leépítettétek és ennyi. Ügyesek vagytok. Nem akarok lásni oda. Ezt majd fel kell fedezni. Hát nem tűnik olyan nagyon nagynak. Igen, ezeknél a jogszókák nem ugyanilyen nem volt valami reális anyag. Jaj. Tehén! Használjuk fel. Jói. Jaj, Tamasi. Tehén, az finom. Maltot is elvisszük. Jaj. 10 malacósi. A dzsungelfát nem szeretnék venni. De attól félek, hogy azt kell. Nincs kedvem falra költözni. Na. Jó, itt egy tölgyfa. Új, ez szép lag volt. Jaj, de sokáig fog ezt tartani. Szóval nem fogom az egész fát kivágni. Oké, jaj. Meregadtam. Na. Hát, most ott esett valami, vagy csak vak vagyok. Szerintem csak vak vagyok. De nem. Nem, ezt inkább magamra veszem és eltítom. Jó, már 2. Jó, én most megijedtem, azt hittem sötét lesz. Piii. Ja, nincsen skinom. Ó, és felszexálom azt a csontot. Most viszont tényleg, ja nem. De sötétnek tűnik így az ég. Hát ez szép lett. A másik szem. Ezt föl is dolgozom, hogy is van szám. Hát gyorsan elkezdek egy házat. Hát ez így pont jól jött össze. Egy kis házat most elteszek, csak hogy azért ne legyenek meg egy szívesen lovak. Nem tudom, hol lett. Aztán majd később nagyobb lesz. Most csak egy picire is elég. Jaj, félreugrottam. Hát de béna vagyok. Hú. Készülni kéne már a házzal. Meg egy picit bányászni. Követ. Hát az fontos. Jaj, most még. Vagy és inkább nem.
Cigany leszek és ellopom azt a sütőt. Mivel éhes vagyok és sütni is kéne. Csak nem tudom hol van. Jó, pedig alapra láttam. Ja, itt van. Jaj, de vak vagyok. Jaj. Gyorsan. Már jól lenne ez a vonanak. Inkább gyorsan még. Áj, Istenem, hagyjanak már békén a falsiak. Gyorsan. Fám sincs. Hújjé. Ez szép volt. Ez a kiejtés. Hát. Mindezt a két fát még gyorsan kivágom. Aztán kb. A házamban van. Jaj, de jó. Addig be kell raknom ezt. De béna vagyok. Jaj. Akkor sütök kettőt. Fordítva rakom be. Fúj, de ügyes vagyok. Nem akarom, hogy valami hátulra felrobbantson. Elbeszélni se tudok. Viszont annak a sorozatnak szerintem hamarosan vége. Vagy nem tudom. Nem lesznek nagyon hosszú részek. Fát kivágom. Talán még gyorsan befejezem a házat. Aztán... Jaj, gyorsan. Hú, már félek. Na jó, hát nem, de mindegy. És normálom van, kiszólt a zombi. Gyorsan egy ajtót viszont csinálok. Kéne egy crafting table. Jaj. Félek, az ajtótól megnyugszom. Meg hogy dizájnos legyen már. Hát, ez nem biztonságos, úgy érzem. Fény sincs. Igen, ilyenkor hív, ügyes vagy. Na mindegy. Feldolgozom. Aztán gyorsba csinálok fákját. Hát ide. Ide mit tudom én. Jaj. Biztató hangok. Jó van, most csak egy ilyen két blokkot. Aztán majd reggel megcsinálom.